A jobbra abba a szobába. Jó, nagyon szép. Ajaj. Még velem csökken marad az friendly fire-ed? Aha. Bám? Ó! Hello! Véle, nem tudtam, hogy na mindegy akkor. Restart a roundot. Restart! Az a kicsi. Easy, easy, sit down, bitches. A setup time-ban nem lehet egymást megölni, nincsen setup time. Jaj, már megint a hospóba rappok. Azt is számolt bele, Bence, hogy én vagyok itt. Ez a... Geci, kajak 15 kill-el veszített az a büdös szar. Azt már nézik nekem, hogy 15 kill volt. Há, na! Hármat észelhetett volna és vesztett. Big recoil. Follow me. Dobom a flash. Ja, hát akkor azt lát. Bombográt, ezt nem láttátok. Szénánáni dom, szénánáni. Itt jönnek, Bence. Jó, berobbant a bakka izétbe. Már kaptad az asszisztot. Várjatok, én intézem, de milyen helyen vagyok? A 2 gigás játék lesz, azt viszont nem töltöm be, mert 6 év mire letölt nekem. Tégy egy azt. Nekem is 6 év mire letölt 2 gigás játék, ezt nem értem, hogy miért. Feste. Kiplatozom. Random clip ki. Ez jó volt. De megnyomtam. Jó, ott ketten állnak. Van még egy. Jó, -2. Nem tudom. De már Gordlock bejött és meghajt. Érdekes. Kicsi volt te se vagy ilyen damász? Mi? Nem a kicsigó él éppen. Valami fur... Oh! Szénánáni dom, szénánáni. Itt jönnek, Bence. Jó, berobbant a bakka izétbe. Már kaptad az asszisztot. Várjatok, én intézem, de milyen helyen vagyok? Itt van túl oldalt. Jó, Bence, neked mi van chatban? Mit írtál? Mit írtál ki chatben? Van nigger, migger, skibidi. Geci, imagine it kampán. Büdös bot. Nagyon büdös lesz, te. Azt a kurva, ilyet se basztam még. Tényleg rendék vagytok. Ez a láb. Már akartam Millis, az direkt elnézi. Van flashed? Honnan tudtad, hogy ide jövök? Ja, van élünk, get. Zsups! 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 Erről basz fel, basz meg. A Direct-itet visszalövi test közelbe, Geci, a Direct-itet. Esküszöm, hogy dobott valamit felém. Hogy? Hallod, esküszöm, hogy dobott valamit felém. Mi? Mi van? Nem tudom, van valami az ajtó alatt. Szerintem ellázik.
Ajaj, Nem. az a baj, még vágod, ezt a kombót se ismeri. Hát miért lősz, Pali? Pártom, csücsülök. Jó van, csücsülhetsz. Akkor smurfös vagy? A süllyeket. Olyan, hol vagyok a gémet?